A szociálpolitikai kerekasztal legfontosabb célja, hogy a résztvevő szervezetek vezetőinek lehetőségük legyen a személyes kommunikációra, segíteni tudjanak egymás problémáinak megoldásában, keressék az együttműködési lehetőségeket. A szociális téma ugye, ami mindenkinek az életében valamilyen szinten megjelenik, és a célja az az, hogy egy asztalhoz üljenek a partnerek, ebben mindenki beleértendő, tehát az intézmények, egyházak, segítők, civil szervezetek. És így összefogva reméljük, hogy össze lehet annyira rakni a dolgot, úgy lehet koordinálni, hogy minél hatékonyabban működjön itt a városban és környékén. Rettentő szerteág az úgy a szociális szféra maga, kezdve a gyerekektől az öregekig mindenki. Nyilván, ami most a közeli cél, az a közelgő karácsony. És hát mindenki tapasztalja, hogy hála Istennek sokféle gyűjtés van, nyilván ezeket a gyűjtéseket is célszerű valamiféle rendbe összeszervezni, hogy eljusson a célzottakhoz és a rászorulókhoz az összegyűjtött holmi. És hát ez a most az elsőjénk közelgő cél, amit szeretnénk esetleg jobban megvalósítani, ezáltal a kerekasztal által is, mint az eddigi években. Hát egy jóléti társadalomban én azt gondolom, hogy mindenkinek ez célja kell, hogy legyen, hogy az úgynevezett szociális háló az minél sűrűbb legyen, és minél jobban működjön, és hát a társadalmi különbségek ezáltal is csökkenjenek, amik bizonyos emberek között vannak. A Dombóvári Közös Önkormányzati Hivatal munkatársa Farkas Szabó András ismertette a kerekasztal beszélgetés főbb csapásvonalait a megjelentekkel, ahol 5 napirendi pontban kellett döntést hoznia a 8 szavazati joggal rendelkező szervezet képviselőjének. A közelgő adventi időszak kapcsán előtérbe kerültek azok a jótékony megmozdulások, melyekkel a helyi szervezetek igyekeznek sokak ünnepét szebbé varázsolni. Rendkívül fontosnak tartom, nem csak egy város életében, együttműködve a különböző civil szervezetek és a helyi önkormányzat, hanem az egyház életében is nagyon nagy jelentősége van. Ugye a karitász, a szeretett szolgálat az egyház életének egy lényeges eleme, nem egy mellékes jó cselekedett sorozat, hanem a karitásznak alapvető jelentősége van az egyház életében. A plébánia karitász csoportja és a plébániai közösség összefogásával egyrészt gyűjtünk tartós élelmiszereket, hogy csomagokat állíthassunk össze az ünnepek előtt, amit a rászorulók megsegítésére tudunk fordítani, illetve adománygyűjtés, pénzbeli adománygyűjtés is történik, és ez szintén majd a jótékonysági akció része lesz a helyi katolikus közösség részéről. A szociális ellátás kapcsán volt jelen a baptista tevékeny szeretett misszió régió vezetője. Dombóvár város önkormányzatával kötött megállapodás értelmében 2022-től nappali ellátást nyújtanak helyi intézményükben az arra rászorulóknak. Az év 365 napján itt vál, tárkapukkal várja a rászorulókat és azokat, akiknek valamilyen szenvedélybetegség vagy pszichiátriai betegség nehezíti az életét, vagy épp a családjuk életét. Az országos statisztikából kiindulva körülbelül egy ekkora városban statisztikai alapon 2500 főre tehető azon lakosok száma, akiket érinthetnek ezek a problémák. Mi sajnos, azért mondom, hogy sajnos, mert lehetőségünk megfelelően 2x50 főt, azaz összesen 100 főt tudunk ellátni intézményünkben. A következő időszak legfontosabb célja, hogy az adventi adománygyűjtési akciókból a nélkülözők karácsonyát szebbé varázsolják Dombóváron.